megismerkedni, új barátokat szerezni, új nyelveket tanulni, új kultúra részese lenni. Nekünk ez mind megadatott, csatlakozzatok! Gyertek, várunk! Lefkada, Görögország! Sziasztok! Bori vagyok Budapestről, 23 éves, és 7 hónapja vagyok önkéntes itt a Marantéban, Portugáliában. Az önkéntesség sokak számára egyfajta ingyen munkát jelent. Számomra azt, hogy rengeteg dolgot próbálhatok ki, és nincs jó vagy rossz, nincs egy főnök, aki azt mondja, hogy amit csinálok, az nem elég jó. Igazából a saját magam ura vagyok, és ez szerintem egy hatalmas lehetőség lehet bárkinek.